Buli negyed, buli negyed, buli negyed, buli negyed. Lakcipő koppan, macska kő roppan, rúzs világít, tekinten szikrázik. Szintén vidul, vadászat indul, pezsgő pukkan, macska surran, akácfa. Hullik a fogasház, omlik zene, dübörög a pultos, nyöszörök hipster, menőzik a lumber, rejtőzik, deszkás, gördül, brazil, bördül, mosoly villan, kis csaj hibban, dekoltás, csúszik, libidó, mászik, csípő ringad, gyere, mondjad, vodka szóda, rumos kúra, sor, kígyózik. Van, amit csak te tudsz meg én. Mit jelent sétálni a Nyulak szigetén? Hogy József Attila melyik Dunaparti lépcsőn ül. Hogyha a feketéből Budára viszel kávét, akkor az kihűl. Hogy a Citadellára bizony éjszaka kell menni. Hogy milyen jó a múzeumkertben dobozból tésztát enni. Hogy a kettes villamos miért városnéző. És hogy a római part meg miért multidéző. Hogyha azt mondom, 7-kor a Blahán, még randi is lehet belőle talán. Hogy a Balatonra a déliből indul a vonat. Hogy aki egyszer budapesti volt, az örökre az is marad. A város peremén a hajnal tesemén is dudogatom most az első villamost. Közben a bindunám vagy közhelyes a dumám, a nyolci cendereg, mint kékverő erek. Enyém a Moszkva tér, sok emlék visszatér, és ott a várnegyed, ezt meghagyom neked. Miénk a Népliget, s a rejtelmes sziget, az országháza tabám, s a rózsadomb az ám, a feneketlen tó és török ugrató, meg Újpest beker le, a Gellért egy kelle. Hiányoznának mind, ha nem látnád, nap mint nap a várost kelni. Most kezd érdekelni, száz szónak is vége, s a tanulsága végre, mint Buda nélkül Pest, a lélek meg a test.